Szevasztok! Korábbi Honda Transalp tesztekben többen kifogásoltuk, hogy az ABS és a kipörgésgátló kikapcsolása egy kissé bonyolult a motoron, amit egyébként a user módban tudunk megtenni. Azon kívül, hogy ez a kikapcsolás több időt vesz igénybe, a másik nagyon bosszantó dolog, hogy minden egyes újraindítást követően újból és újból, hogyha offroad körülmények között vagyunk, akkor ki kell kapcsolni az ABS-t, illetve a kipörgésgátlót. Ezt a visszajelzést most egy cseh cég meghallotta, és kifejlesztett egy olyan kis utólag beépítendő eszközt a Transalphoz, amivel ezt a műveletet 1-2 másodpercre tudjuk redukálni. Így néz ki maga az eszköz, amit egyébként a műszerfal és a gyári elektronikai csatlakozó közé kell szerelni. A jó hír, hogy nem kell megbontani semmilyen elektromos vezetéket, tehát minden a gyári marad a motorban. Egyébként maga ez a kis doboz, ez az eszköz egy ilyen nagyon masszív, erős, jó minőségű műanyagba van beleöntve, tényleg ilyen minőségi érzetet kelt ez a kis berendezés. Egyébként a csomagban megtaláljuk magát az eszközt. Van benne egy csavar, amivel a megfelelő helyre fel tudjuk rögzíteni, ezt majd mindjárt mutatom, illetve van egy nagyon részletes, képekkel illusztrált beszerelési, illetve felhasználói útmutató. Sikerült tesztelni ezt a kis plusz készüléket. A használata nagyon egyszerű, ezt a lefele gombot kell körülbelül 1 másodpercig megnyomni, és attól függetlenül, hogy melyik üzemmódban vagyunk, tehát lehet ez Sport, Gravel, User vagy Rain, minden esetben igazából kikapcsolja a kipörgésgátlót és az ABS-t, és ezt egyébként a műszerfalon úgy látjuk, hogy az üzemmód jelzése, tehát a felirat, hogy milyen üzemmódban vagyunk, az elkezd villogni, illetve itt a kis sárga ikonok jelzik, hogy éppen ki van kapcsolva a kipörgésgátló vagy az ABS. Magát a traction control-t, azt a lefele gomb megnyomásával azt egyből bénítani tudjuk, azonban ahhoz, hogy a hátsó féken is az ABS-t kikapcsoljuk, ahhoz egy pillanatra meg kell állni, és utána egyből kikapcsolódik. Korábban én úgy használtam a kipörgésgátló kikapcsolását, hogy mindig, mikor ilyen murvás környezetbe értem, akkor a user módban levettem a kipörgésgátlót, illetve kikapcsoltam az ABS-t. Most meg egész egyszerűen azt csinálom, hogy végig sport módban lehet a motor, mert általában abba szoktam használni. Egész egyszerűen megnyomom ezt a gombot lefelé, akár menet közben, tényleg semmit oda se kell nézni a műszerfalra. Ez egyből bénítja a kipörgésgátlót, és egy pillanatra megállok, akár le se kell szállni a motorról, tényleg csak egy pillanatra megállni, akkor
akkor egyből kikapcsolódik az ABS, és akkor ilyen murvás környezetben egyből tudjuk ennek a jótékony hatásait érezni. Úgyhogy azt gondolom, hogy tényleg sokkal kényelmesebbé, illetve felhasználó barátabbá teszi a motort ez a kis készülék, úgyhogy szerintem megéri beruházni egy ilyenre annak, aki gyakran használja offroad környezetben a tranzalpját.